Sziasztok! Itt, vagy bárhol, lényeg, hogy otthonra legy. Ahogy említettem korábban, van egy Vándor nevű zenekar, aminek én vagyok az énekese, frontembere. Ezzel a zenekarral kizárólag csak Lord zenét játszunk, egyetlen egy dalt kivéve. Van egy saját dalunk is. Oly gyönyörű vagy te nekem, tudod, minden rólad szól. Álmodom vagy ébredek, ez az érzés átkarol. Nagyon lassan indult sajnos ez az év, de végre elindulhatunk. És nem is akár hol kezdünk. Ugyanis Szombathelyen ünnepelhetjük a május 1-ét. Jó, nem teljesen így. Vasvár megyét nagyon szeretjük, imádunk oda járni, ott egy olyan közeg van, egy olyan millió fogad minket mindig, ahol baromira szeretik a rockzenét, és hát természetesen ugye a Lord hazája, tehát ettől is számunkra ez mindig egy különleges helyszín. Kifutok a világból, lefutok a földről, engem semmi nem érdekel. Ha van kedvetek, tehát gyertek el Szombathelyre május 1-én, este 8 órától az Emlékműdomnál. Vándor! Vándorlok, nem állok meg soha.